Elon Musk a halál kiirtása. Elon Musk éppen bedobta a történelem legnagyobb bombáját, a halál kiirtását. Nem egy akadémiai dolgozatban. Nem egy formális konferencián. Csak úgy félváról, mintha mi sem történt volna, egy csúcstalálkozó közepén. Musk, teljes agyi interfészed lesz, ami lényegében egyfajta halhatatlanság. A mentális állapotod el lesz mentve. Te egy merevlemezen vagy biztonsági mentve. A világ még mindig azt hiszi, hogy a Neuralink csak egy kis orvosi szerkezet, hogy egy bénult ember gondolattal mozgasson egy kurzort. A civilizációt megroppantó eszközt nézik, és csak az első felhasználást látják. És folytatja, mindig visszaállíthatod azt az agyat egy új biológiai testbe, vagy egy robotba, bármibe. Az emlékeid. A személyiséged. A tudatos éned. Minden elmentve, biztonsági másolva és átültethető, amikor az eredeti hardware meghibásodik. Ez már nem medicina. Ez a legősibb emberi szerződés felmondása. Minden civilizáció egyetlen törhetetlen bizonyosságra épült, születsz néhány évtizedet elmész. A vallás, az öröklési törvények, a gazdaság, a jog, a filozófia, minden ebből a igazságból fakad. Az emberek véget érnek. Ha ezt a igazságot kiveszed a képből, nem reformálod a társadalmat, hanem kihúzod a biztosítótűt mindabból a struktúrából, ami tartja. Aztán Musk összekötötte az AI versennyel, olyan gyorsan rohanunk a digitális szuperintelligencia felé, hogy talán ő oldja meg helyettünk a problémát. Addig is előre megyünk a húsból készült számítógépeinkkel. Húsból készült számítógépek. Ez nem fekete humor. Ez a pontos műszaki specifikáció. A valódi oké, amiért milliárdok vetik magukat a szuperintelligenciába, nem a termelékenység vagy a csevegőbotok. Ez a faj legősibb és legkétségbeesettebb problémája, hogyan ne hajj meg. Minden alapító, aki tőkét önt ebbe a versenybe, nem csak egy céget hoz létre. Egy órát épít, ami legyőzi a saját biológiáját. A régi világ elfogadta a véget, és arra tervezett. Az új építők nem. Ők közvetlenül a vég ellen mérnöki munkával fordulnak. És itt jön a kérdés, amit senki sem akar feltenni. Minden sürgető dolog, amit megtettél, minden kockázat, amit vállaltál, minden pillanat, ami igazán számított, a csendes tudat hajtotta, hogy az időd véges. A halandóság nem csak az volt, ami megölt. Az volt, ami mozgásba lendített. Az építők el akarják tüntetni. És még senki sem kérdezte meg, a pokolba mit teszünk arra a helyre, amit az egyetlen határidő foglalt el, amit az emberi faj valaha is tiszteletben tartott. Értelmezés. Én nem halhatatlanságnak tartom ezt. Inkább úgy értelmezem, hogy megismételhető újjászületés. Mert ha el is van mentve a tudat és a tudás, attól még egy új test kell, amibe bele lehet tölteni az információt. Ezután a test új, csak a tudat, a tapasztalat lesz régi. Ezzel azt érik el, akik ezt alkalmazzák,
hogy idővel a többi ember fölé kerekednek. Mivel tapasztalataik és tudásuk messze meghaladják az egyszer élők tudását és tapasztalataikat. Így mondhatjuk, az újjászülettek, vagy megújulók már sokkal többek, mint az átlagember. Na, ekkor fog a társadalom végképp ketté szakadni, aminek a vége sohasem békemenet. Szép napot nektek! Sziasztok!